Jó? Tehát 12-es, van-e benned szándék arra, hogy megtanulj együtt teremteni? Na, az előbb mondtam. Egyenrangúan, a veled azonos eredet minőségekkel, megértve azt ezen a szinten már, hogy elsőként egymásra hattok oda-vissza kvantum szinten a legerősebben. Tehát a saját jól felfogott érdeked, hogy ennél alacsonyabb szinten ne kavirnyázz, hogy oldozgatok, bontozgatok, hát ha valahova jutok, mert sehova nem jutsz. Mindig lesznek beülések minden szinten, és meg nem értett részek, mert az egész itt nyer értelmet. Azért nyer itt értelmet, mert a szellemben tud az értelem, kozmikus szellemi szinten tud a megértés megérkezni. Oké? Okay? És a hatás, hogy megérted, hogy mondjuk, hogyha itt most ezt a 4 eredetet nézem, akik jöttek, annyi hasonlóság volt a történetükben, hogy így futószalagon ment a filmjük. Tehát még ez is nagyon fontos, hogy az azonos eredetek azonos programokat játszanak le, azonos történeteket játszanak le, így, úgy, amúgy, mindenki egy kicsit máshogy, de a specifikumuk szerint, az eredet specifikumuk szerint minden eredetnek van egy jellemző, hogy na, hát igen, neked is, jé, veled is, igen, az én történetem, és egy jó, tehát az itt nyer értelmet, oké? Okay?